Dicsőség a magasban Istenünknek. Dicsérje őt a föld és a nagy ég, ki egy szavával hívva létre mindent, s pillantásától függ ismét a vég. Be van fejezve a nagymű. Igen. A gép forog, az alkotó pihen. Évmilliókig eljár tengelyén, még egy kerék fogát újítni kell. Méltó-e ilyen aggastyához a játék, melyen csak gyermek szív hevülhet? Csak hódulat illet meg, nem bírálat. Nem adhatok mást, csak mi lényege. Csatát hiú az úrnak ellenében. Győztél felettem. Mert az végzetem, hogy harcaimban bukjam szüntelen. De új erővel felkeljek megint. Legyen, amit kívánod. Tekints a földre. Éden fái közte két sudar fát a kellő középen megátkozom, aztán tiéd legyen. Ah, élni, élni. Mely édes, mi szép. Megállj, megállj! Egész földet neked adám, csak e két fát kerüld. Kerüld. Más szellem óvja csárgyümölcseit. S halállal hal meg, aki élvezi. A tett halála az okoskodás. Én hát szakítok egyet a gyümölcsből. Jöjjön ránk, minek ránk jönni kell. Legyünk tudók, mint Isten. Ádám. Ádám, elhagytál engemet. Elhagylak én is. Lásd, mit érsz magadban. Sírjatok testvéri könnyeket. Győz a hazugság. A föld elveszett. Érzem, hogy Isten, amint elhagyott, üres kézzel taszítván a magányba, elhagytam én is. Önmagam levék, en Istenemmé. És amit kivívok, méltán enyém. Erőm ez, s büszkeségem. Vigasztalódjál, ó én kedvesem. Úgyis mit ér az a rideg dicsőség, hideg kígyóként, mely közénkbe csúsz? Előre csak önhitten utadon. Hidd, hogy te mégy, ha a sors árja von. Ne olj vágtatva! Még jókor beéred. Talán előbb a célt, hogy sem reméled. És sírni fogsz majd, látva, hogy mi dőre. Még én kacaglak. Menjünk hát előre. Azt tartom, mely kacag, nem is valódi. Legédesebb percünkbe is vegyül egy cseppje a mondhatlan fájdalomnak. Talán sejtjük, hogy az íj perc virág, s így hervatag. Ah, a lehetlen lelkesít fel Ádám. A férfiúhoz méltó ez, s dicső ám. Istennek tetszik, mert az ég felé hajt, s ördögnek kedves, mert kétségbe ejt majd. Tragédiának nézed? Nézd le, ott komédiának, s mulattatni fog. Csodálatos! Az ember hőkebellel eseng epedve szerelem után, s csak kint arat. Az elszakadt szív könnyen összeforr, és megint csak fáj, ha újra elszakasztjuk. Azt már tudom. Szerettél, megcsalódtál. Szerettél újra, és akkor már te csaltál. Ismét szerettél, hősödet meguntad, és üres szíved most új lakóra vár. Kétséges range hát, szellem, tudás. Homályos származása a sugár, mely az égből homlokomra szállt. Hol van nemesség más ezen kívül? Nincs már közöttünk ugyebár harag. Jó ét. Reggelre ne feledd a pénzt. Minő csodás keverse rossz, s nemesnek a nő. Méregből, s mézből összeszűrve. Mégis miért vonz? Mert a jó sajátja. Míg bűne a koré, mely szülte őt. Ó, hallom, hallom a jövő dalát. Megleltem a szót, azt a nagy talizmánt, mely a vénföldet ifjúvá teszi. Egyenlőség! Testvériség, szabadság. Bakó, ügyes légy, óriást vesztesz el. Tehát csak álom volt. És vége van. Ezúttal a nyakazás elmarad. E hitványkorban megvénült kebelnek, csak a mámor teremte át nagyot. Mi nagyszerű kép tárult fel szememnek. Vak, aki Isten szikráját nem érti, ha bérrel és sárral volt is befenve. Mi óriás volt bűne és erénye.
és mind a kettő mély bámulatos. Gyerünk tehát! Mit is nézzük tovább, hogyan silányul állattá az ember? E földre csak mosolyomhoz gyönyört, ha napsugár gyanánt száll egy-egy arcra. Az ember is üdvét csak önmaga találja fel. Sokszor tán éppen ott, hol másik társa poklot alkotott. Mit állsz tátongó mélység lábaimnál? Ne hidd, hogy éjed engem elriaszt. A porhul csak belé, e föld szülötte. Én glóriával átallépem azt. Hol lejjen tért erő és gondolat? Bebizonyítni égi származását. Ha küzdni vágyik és körültekint ezen szabályos, rendes világban, még a veszély gyönyörét sem leli. Nem lel csak egy vérengző vadat se. Csalódtam hát a tudományban is. Unalmas gyermekiskolát lelek a boldogság helyén. Mit tőle vártam? Szerelem és küzdés nélkül. Mit ér a lét? Hideg borzongat Lucifer. Ez régi dalja a szerelmeseknek. Azt tartja mind, hogy ő fedezte fel a szenvedélyt. Előtte senki még szeretni nem bírt. És ez így megyen néhány évezred óta szüntelen. Dacolok véled. Hasztalan ijesztesz. Testem tiédtán. Lelkem az enyém. A gondolat s igazság végtelen. Előbb megvolt az, mint anyagvilágot. Emelkedett szempontunkból hiába. Először a bájvészel, azután a nagyság és erő. Még nem maradt számunkra más, mint a rideg matézis. Korán se vonz időre képzelet. A célt tudom, még százszor el nem érem. Mit sem tesz. A cél voltaképp mi is? A cél megszűnte a dicső csatának. A cél halál. Az élet küzdelem. És az ember célja e küzdés maga. Megállj! Mi eszme villant meg fejemben? Dacolhatok még, Isten, véled is. És bár százszor mondja a sors eddigéj, kikacagom, s ha tetszik, hát nem élek. Ne vakítson el a képzet, hogy amit tész, azt az Isten dicsőségére te végzed. És ő éppen rád szorulna, mint végzése eszközére. Sőt, te nyertél tőle díszt, ha engedi, hogy tégy helyette. Uram, legyőztél. Én porban vagyok. Nélküled, ellened, hiába vívok. Emelj vagy sújts. Kitárom keblemet. Karod erős, szíved emelkedett. Végetlen a tér, mely munkára hív. S ha jól ügyelsz, egy szózat zeng feléd szünetlenül, mely visszaint, emel, csak azt kövesd. S ha tettdús életed zajában elnémul ez égi szó, egy gyönge nő, tisztább lelkülete, az érdekek mocskától távolabb, meghallja azt, s szíverén keresztül költészetté fog és dallá szűrődni. Álmodtam én csak, vagy most álmodom, és általán többé, mint álom a lét. Egy percre, mely a holt anyagra száll, hogy azzal együtt végképp szétbomoljon. Miért? Miért e percnyi öntudat? Hogy lássuk a nem lét borzalmait? Ha a felejtés és örök remény nem volna a végzetnek frígyese, hogy míg amaz hegeszti a sebet, ez szőnyeget von a mélység fölé, és bíztatva mondja, száz merész belé hújt, te lész a boldog, aki átugorja. Előttem e szírt, és alatta mély. Egy ugrás, mint utolsó felvonás. És azt mondom, vége a komédiának. Tudom, fel fog mosolyogni arcot, ha megsugom. De jöjj hát közelebb. Anyának érzem, ó Ádám, magam.
Megyél előbbre majdan, fajzatom. Nem esbedvén, hogy trónodhoz közelgjen. Vagy, mint malomnak barma, holtra fárad. S a körből, melyben jár, nem bír kitörni. Miért is kezdtem emberrel nagyot, ki sárból, napsugárból összegyúrva, tudásra törpe, magságra nagy? Szabadon bűn és erény közt választhatni, mi nagy eszme. S tudni mégis, hogy felettünk pajzsulál Isten kegyelme. Csak az a vég. Csak azt tudnám feledni. Mondottam, ember, küzdj! És bízva bízzál.